Tiszteletem, üdv mindenkinek! Véget ért a 3 napos faápoló ünnepünk Augsburgban, és az ott látott érdekességeket, újdonságokat gondoltam, megmutatom. Volt fára szerelhető felfújható törzsvédő talajporszívóhoz. A faápoló napok nagyjából 5 részre oszlanak. Van egy gépvásár az udvaron, ahol a darálókat, tuskómarókat, mindenféle rakodó gépeket lehet végignézni, kosaras autókat is akár. A belső piactér már egyel összetettebb, sokféle stand van, de alapvetően a mászóeszközök, biztonságtechnikai eszközök és mindenféle ilyen kutatási újdonságok kapnak itt helyet. Az előadások 2 teremben futnak párhuzamosan, az egyikben inkább a kivitelezők számára gyakorlati megközelítésű metszés, társmentés, a klímaváltozás hatásainak enyhítése egy-egy fára, ilyesmi előadások vannak. A másikban pedig egyen nagyobb perspektívából nézve akár fasorok, facsoportok, parkok, kerületek, de akár egész városok zöld infrastruktúra fejlesztése kapcsán felmerülő kutatásokat, tapasztalatokat osztanak meg egymással a résztvevők, illetve az 5. és egyben legvadabb minden évben, hogy kiéli túl még a 3. napon is a vegán currywurstot. Karácsony óta dolgozunk egy ökokert koncepción, ami kis kertrészeket alakítanak ki, és méhlegelőből, miavaki mini erdőből, magaságyásból, komposztálóból olyan jobb talajárnyalást és jobb humusz megtartó közeget hozna létre a fáknak, amik segítik enyhíteni a klímaváltozás tüneteit, és alapvetően ezt gazdaságosabban tenni, mint mondjuk egy airspeed-es feltalajcsere és az ezzel kapcsolatos anyagmozgatások és földmunkák. Na rögtön az első előadáson a Királyi Botanikus Kertből Kevin Martin az 1 éves tapasztalatait hozta, hogy a Temze menti kis parkjában, vagy hát nem is olyan kis parkjában, arra jött rá, hogy az airspeed-es talajcserés vonal túl nagy behatás a fáknak, és nem feltétlen reagálnak rá jól, és kis ökokertfoltokat hozott gyakorlatilag létre, ami nem szeggi a kedvünket, és természetesen csináljuk mi is tovább, és nagyon klassz volt hallani azt, hogy már 1 éves tapasztalatok vannak a témában. Talán a legérdekesebb új mászóketyere az a Fiori terméke, egy olasz faápoló, aki már évek óta dolgozik ezen a mászás segítő eszközön, ami most már teljesen official és kapható, minden szabályzásnak megfelel, és annyira egyszerű, letisztult és sokoldalúan használható, hogy hihetetlen. Ha bárki kezdő mászó, csak ajánlani tudom, mivel állítható, ezért sokféle kötélre fel lehet helyezni. Úgy van kialakítva, hogy többféle oldalról is fel lehet helyezni, és mivel egy ilyen heveder tartja össze a mászógép többi részével, ezért ha felcsavarodik egy ágra, törik a törzsön, bármi történik vele, itt nincs, ami eltörjön, nincs, ami tönkre menjen. Ez egy annyira kis egyszerű szerkezet, csak ajánlani tudom tényleg. Kijött a DMM új beülője, a Kinisi, vagy magyarul ugye Kinizsi. Ha nem tudjátok, hogy erre hogy kell reagálni, akkor mutatom. Olyan cuki, hogy belehalok! Még egyszer! Véletlenül becsuktam a szemem. Jaj, de cuki, bazd meg, nézd meg, trilakos! Pubi próbálta tartani magát, és mondogatta, hogy csak pár újdonság van benne, és nem kell, majd feltuningolja a sajátját. Aztán beleültünk mind a ketten ebbe a beülőbe, kipróbálgattuk, és ha lett volna még készleten, megvettük volna, de 20 perc alatt elfogyott a teljes vásártérből. Így rendelésgombot nyomogatjuk szorgalmasan, de még sajnos mindig nem elérhető. Ahogy megjön viszont, és átrakom a régi beülőmről a kütyüket az újra, majd készítek egy ilyen összefoglaló videót, hogy mit mire használunk és hogy néz ez ki. Minden évben vannak új személyi csörlők, és már tavaly is megfogalmazódott, hogy mindenkinél van otthon elfekvőben egy-egy ilyen felső markolatos motorfűrész, amit már nem igazán használ, de alapvetően működik. És milyen jó lenne egy csörlőadapter, amit rátesz az ember, és felle húzkodja magát vele a fáról. Na, a Stihl ezt egy kooperációban megvalósította, azzal az apró eltéréssel, hogy a saját legújabb, nagy teljesítményű akus fűrészét kell rátenni, pontosabban csak azt lehet. De egyébként Pubinak nagyon tetszett, én még bízok az erőben, majd ha karcsi nyugdíjas lesz, akkor veszek neki. Szintén a Stihl továbbfejlesztette a hobbi fűrészét, most már faápolóknak,
így ez a nagyon kis gép kapott még egy akkumulátort, egy kicsit nagyobb vezetőlemezt, illetve egy külön olajzást. Biztosan nagyon jó lesz, megmutatom a karcsi fűrészét majd, ha itt hagyja nálam egy napra, és meglátjátok, hogy mi hogy alakítottunk át egy más márkájú ilyen aksis kisgépet ugyanerre a célra, és majd mindenki eldönti. László kolléga non-stop rágja a videós dolgaival a fülemet, ezért nem villódznak a vásártérben felvett jelenetek. Ha szerinted nem hiába teszi, kérlek kedveld a videót. A legtöbb gyártó minden évben ugyanazt a terméket átfesti más színre, és így próbálja eladni, és én idén megálltam, viszont Pubi elesett. Már régóta keresünk olyan kisméretű, kompakt darálót, amit akár ilyen teljesen zárt belső kertekbe be tudunk vinni, hogy az ott keletkezett ilyen faápolási nyesedéket apríthassuk, és ne kelljen elvinni zöld hulladékként, hanem a biomassa, vagy a zöld érték ugye ott maradhasson a kertben, akár talajtakaróként. És itt az udvaron már kerestem ezeket a gépeket, szerencsére belefutottam egy kereskedőbe, aki a konkurencia termékeit nézegette, így lett Karcsinak Kronosz típusú darálója. Most helyezzük üzembe, és az első munkák már lementek vele, de ahogy egy normálisabb napot végig tud dolgozni a gép, igyekszek minél több felvételt készíteni róla, és megmutatni, hogy működik ez a kis szörnyeteg. Minden éven egyre ügyesebbek az előadók, és most már annyira az előadó térbe szögezték a közönséget, hogy még az előadások között is ilyen kis performance-ot adtak elő a faápolók és a segítőik, amik miatt nem volt értelme kimenni, és igyekeztünk párhuzamosan fotózni és videózni Pubival, hogy semmiről nem maradjunk le, mert mindenről volt szó. Talán a legérdekesebb a kosaras autós társmentés volt. Én nagyon sokat dolgoztam kosaras autóból, és mindig azt hittem, ha mászó is van, akkor csak oda nyúlunk, behúzzuk a kosárba csórit, lekötjük vagy elvágjuk a köteleit, és gyakorlatilag kész. És egy olyan szempontot emeltek be, amire nem gondoltam volna az életbe, hogy egy végállás közeli helyzetben, ha beemelünk plusz súlyt a kosárba, akkor tök egyszerűen letilt az egész szerkezet, és egy kellemetlen szituációban ragadnak a mentők is és a sérült is, és erre mutattak alternatívákat a kollégák, illetve mivel folyamatosan jelennek meg új eszközök, ezeket mindig próbálják integrálni a társmentős szituációkba is, és ezekre néztünk egy csomó megoldást, amik elgondolkodtatóak is voltak, de majd nyilván a saját gyakorló napunkon elkezdjük ezeket tesztelni és beiktatni a napi rutinunkba. A vásártérben nagyon sok játék volt, amiket mi is kipróbálgattunk, hát érezzük, hogy így próbálnak rávenni minket a vásárlásra, hogy kipróbáljuk a kütyűiket és megszeressük. De mi Pubival inkább a versenyszellemet éreztük, és csak azt néztük, hogy hány másodperccel végez gyorsabban a másik. Illetve pont a vegán currywurst után ez nem feltétlen volt jó ötlet, de túléltük. A vásártérben nagyon sok kertészet állította ki a fáit, ezeket a nagyobb földlabdás növényeit, és Pubi egy ponton elszabadult és elkezdte lennyetélni róla a rá kötözött, fönnmaradt ilyen nylon szalagokat, amik helyenként már kezdtek belevágni a törzsbe, és azért mindenki gondolhatja, hogy ezen a faiskolás vonalon azért külföldön is vannak gondok. Rögtön a bejáratnál volt egy installáció, egymás mellé volt kitéve egy munkagép által tépet vágott gyökér, és egy ilyen gyökérfüggönyös gyökérmetszés. Nagyon klassz volt látni a gyökérfüggönyt így bontva, és látni, hogy milyen apró gyökerek kerülnek itt csak elvágásra, és mennyire klassz az a rétegrend, ami ezt az egészet utána táplálja, és segíti az új gyökereket a növekedésben. És látni azt sajnos, hogy a munkagép nem csak a vastag gyökereket tépi meg, és csinál egy extrém nagy metszési felületet, hanem a beljebb lévő kisebb gyökereket is sajnos a kanál kitépi, és sokkal nagyobb a kár, mint azt gondoltuk volna. Remélem, hogy így már egy picit szemléletesebb, hogy mekkora különbség van, hogyha faápolók metszik a gyökereket, vagy egy munkagép viszonylag tompa kanala. Nagyon sok katalógust és szóróanyagot hoztam Augsburgból, és az első ilyen hétvégi közös kávézás már lement, amikor ezeket nézegettük és beszélgettünk mindenféléről. Ilyen mindenképpen lesz még, és továbbra is vinni fogok minden francot magammal, ami érdekes lehet. Nyilván nem csak a szakmában dolgozóknak, hanem aki érdeklődik a téma iránt, mindenkit várunk. Keressétek a Facebookon az eseményt, és találkozzunk akár ott is. Sziasztok!
Kuss vom ersten Date. Nehmen wir das als erstes. Dann noch Angaben zur Rettung. Hier zum Beispiel wird beschrieben,